Pataki doktorral a 2010-es években találkoztam, majd 19-ben megkért, hogy vegyek részt a fejüknél összenőtt sziámikrek szétválasztó műtétjében, műtősnőként, plastikai sebészeti műtősnőként vettem részt a csapat munkájában. Bizton állíthatom, hogy ez egy felejthetetlen és megismételhetetlen élmény volt az eredményeket tekintve, illetve abszolút kilépve a komfortzónánkból kellett ezt a teljesítményt nyújtanunk, mondhatni non-stop műtét ideje alatt végig. Jó kis ölismereti munka volt az egész, és hát egy ilyen fantasztikus csapattal megtapasztalni azt, ami gyakorlatilag itthon lehetetlen, hogy mindenki túllépve a saját szerepén, akár orvos, akár műtős, akár ápoló próbált segíteni, és önmagából a maximumot nyújtani, ez egy fantasztikus élmény volt, és mint olyan, hát szerintem megismételhetetlen. Talán több csapattag is mondta, hogy semmiért ki nem hagyná, hogyha visszatekintünk, és mindenképpen megérte emberileg, szakmailag egy ilyen csapatban végigcsinálni ezt hát kinek mennyi volt, változó időszakokra mentünk ki, én 2 hétig voltam kint, és a műtét után is kísértük a lányokat. Mennyivel volt más műtősnek lenni az ikrek szétválasztásakor, mint egyébként? Jó kérdés. Az ikrek műtétjénél műtősnőként teljesen a saját feladataimon túl, a komfortzónánkból kilépve, ugye az egész teljesen más környezet, infrastruktúra és a helyi adottságok figyelembevételével kellett dolgoznunk, úgyhogy nem volt egyszerű feladat. Ugye, hogyha ezt a műtét hosszát is tekintjük, akkor mindenképp azt mondom, hogy egy teljes embert kívánó munka volt, de mindemellett nagy kihívás is, és reméltem, hogy meg tudok felelni a csapat színvonalába, tudok műtősnőként beilleszkedni. Talán mondhatom, hogy sikerült. Egy nagyon jó csapattal, egy fantasztikusan összeszokott csapattal dolgozhattam együtt. Úgy is, hogy sokakkal csak akkor találkoztam először. Nagyon fantasztikus élmény volt. Bár ez alapvetően a műtőkre jellemző, hogy a személyzet hamar megtalálja a közös hangot, de itt a feladat nagysága miatt szerintem még hamarabb jött ez az érzés, hogy igen, mi egy csapat vagyunk, és szeretnénk a munkánkat, a feladatunkat jól csinálni, a célt elérni. Igen, fantasztikus volt. Miközben megtudtam, hogy nehezen viseled a vér látványát, ez pedig egy igencsak véres műtét volt. Ezt hogy tudtad leküzdeni? Igen, ez nagyon érdekes dolog, minden ismerősöm nevet rajta, hogy ha elvágom az ujjam, akkor elájulok, de a műtőbe segíteni megy az ember, tehát ezt valahogy teljesen szét tudom választani a privát sérüléseimet, amitől rosszul vagyok, a műtőbeli segítségtől. Érdekes kérdés, próbáltam már magam is megválaszolni, hát nem ment. Ott mintha más ember lennék. Ott csak az adott feladat van, a megoldandó feladat. Ebben az esetben mi volt a fő feladat? Hát az én fő feladatom ebben a műtétben a Pataki doktor mellett műtősnőként a műtét plastikai sebészeti részében segítkezni, tehát a műtét elején egy olyan 6-8 óra munkánk volt, és a műtét végén a bezárás,
koponyáknak a bezárása, először a csont, majd a bőrnek a bezárása. Akkor volt nekem feladatom. Konkrétan ez a feladat, fogni kellett a beteg fejét, vagy adogatni a műszereket? Precízen már elhelyeztük szétválasztás után. Hát én, egy műtősnő ugye figyel a sterilitásra, adogatja a műszert. Igazából azt szoktam mondani, hogy kitalálja az orvos gondolatát, hogy ő neki mi lesz a következő mozdulata, hogy szólnia se kelljen, csak kinyújtja a kezét, és én már adom, amit ő szeretne. Tehát ez a műtősnő dolga, hogy zökkenőmentesen menjen a műtét. Igazából szerintem ez jól összefoglalja a dolgomat. Én Pataki doktorral mentem ki, tehát mi voltunk négyen, mi próbáltuk a sterilitást megtartani. Az a pillanat, amikor a gyerekek elváltak egymástól, és láttad, hogy külön ágyon fekszenek, vagy külön műtőasztalon, az hogyan hatott rád? Hát ez a pillanat, mikor széttolták a lányokat, én szerintem az fantasztikusan megindító pillanat volt. Ahogy szétnéztem mindenki a lányokat nézte, hogy tolják szét őket az asztalon, és hát én bevallom, nekem könnyes lett a szemem, nem, mint most is, nem hittem, hogy eljuttunk idáig. Tehát ez ugye a hatalmas megelőző munkát tekintve, amit csináltak ezzel a két lánnyal, illetve utána, amit láttunk, hogy nehezebb a feladat, mint gondolták. Nem gondoltam, hogy ezt a 31 nehány órát túlélik a lányok, és bravúros volt. Én azt gondolom, hogy minden aspektusa a műtétnek, akár a plastikai sebész részét nézzük, akár az idegsebészeti feladatot. A mai napig azt gondolom, hogy nem lehetett volna nélkülözni egyetlen csapattagot sem. Hihetetlen, hogy mindenki milyen erőbedobással dolgozott, de ezt mondom már, szerintem mondtam egyszer, de ezt nem lehet elmondani. Ezt szerintem át kell élni. Nagyon érzelmes volt az egész. Tehát utána, amikor a lányokat, hallottuk a híreket a lányokról, az aneszteziológusoktól, mindenki nagyon, nagyon feszült volt, hogy jó híreket kapjunk. Összekovácsolt bennünket ez a két kislány. Természetesen ott álltam, hogyha bármikor bárkinek segítségre van szüksége, vagy elfárad, akkor tudjunk cserélni. Tudjak egy kicsit segíteni a lányoknak. Figyelemmel kíséred most, hogy hogyan alakul az állapotuk? Mindig, minden hírt figyelek, igen. Igen, nagyon érdekel, nagyon drukkolok nekik. Így 2 évre visszamenőleg összességében mit érzel? Jó volt, és máskor is vállalnád, vagy félelmetes volt? Így visszatekintve, azóta is, akkor is, most is csak azt tudom mondani, bármikor csak ezt tudom mondani, hogy örömmel vállaltam a misszióban való részvételt, bármikor örömmel állok rendelkezésre, és fantasztikus munkát végeztek ezzel a műtét sorozattal az orvosaink, le a kalappal, és nagyon hálás vagyok, hogy egy ilyen csapat részeként vehettem részt ebben a szétválasztó műtétben.